Na, csak hogy megvagy. Szereztem magunk mellé egy társat, aki tudhat egy-két dolgot. Na te melyik alter egóm vagy? Nem szívesen szövetkezek saját alter egóimmal. Kérdeztem valamit, csak fej! Nyugi! Jura vagyok. Én nem párhuzamos dimenzióból érkeztem, hanem egy közelben lévőből. A mi dimenziónkon is volt egy rés, amin keresztül át tudtam esni ebben még egy pár hónappal ezelőtt. Kétlem, hogy ez az lenne, amin keresztül mi jöttünk. Ti is egy dimenzió hasadáson jöttetek át? Igen. Akkor azt valószínűleg én okoztam. Mi van? Ez nagyon érdekesen hangzik. Milyen eszközzel csináltad? Ez a kártya tehet mindenről. Az én dimenziómban találtam, és elvileg valami nagyon őrült cégnek a tulajdonában állt. Miközben az itteni örökössel harcoltam, kénytelen voltam beaktiválni. És ez a robbanás okozhatta azt a rést is, amin keresztül ti átjöttetek. Szerintem ez egy kártya formában lévő aktivátor. Aktivátor? Hallottam már hasonlóról, hogy varázs csapdakártyákba rejtenek bizonyos dual diszkel aktiválható fegyvereket. Ez nem holografikus rendszer, hanem fizikai esemény. Ahelyett, hogy itt bájcsevegnénk, koncentrálhatnánk inkább a feladatra. Ha tudsz valamit az itt lévő örökösről, akkor mondjad. Gerinek hívják, és a bestia, ami nála van. Söttin kazár sárkány. Elképesztő. Nem hittem volna, hogy ezt a kártyát valaha a kezemben tartom. És ahogy látom, nem is hamisítvány. Úgy hallottam, maga az egyetlen aktív tudós, aki ismeri a bestiáknak a múltját. Jól hallottad. Sok évet töltöttem az életemből ennek az eseménynek a kutatásával. Én vagyok ennek a kártyának a hivatalos örököse. Szeretnék mindent megtudni. Húzok! Aktiválom a Pot of Extravagance, és kivonok az extrámból 6-ot, így húzhatok 2-t. Megidézem a Cyber Engine, használom a képességét, és kikeresem a paklimból a Ritual Sanctuary, amit aktiválok is, és eldobom a kezemből a Machine Angel rituált, hogy kikeresessem a paklimból a Machine Angel Absolute rituált. Amit aktiválok, és feláldozom Cyber Angel, valamint visszakeverem a temetőből idatent. Rituál idézés. Jelenj meg, Cyber Angel Izana! Amikor őt megidézem, egy varázs vagy csapdát a temetőbe kell küldened. Akkor viszont aktiválom a lefordított lapomat. Limitári move-val. Ez megduplázza a szörnyeim támadó pontját. Na ezzel jussál. Aktiválom a Foolish Bolyát, és kidobom a pakliból a temetőben Honestet. És mire jó az neked? Semmire. Úgyhogy aktiválom a mezőn második képességét, és visszakeverek a temetőből 4 varázslatot a pakliból. Mivel 4-et kevertem vissza, ezért a temetőmből megidézhetek egy 4-es vagy annál kisebb fényelemű tündérszörnyet. Üdvözöljük újra Honestet! Nem áll. Képességével visszajön a kezembe. Izanával a Cyber Dragonodra támadok, és használom Honest képességét. Ez szép volt. De a másik szörnyemet kellett volna támadnod. A Limitári move miatt úgyis elpusztult volna a Cyber Dragon. Igazad lenne, ha nem aktiválnám Izana képességét. Ha elpusztít egy szörnyet csatában, rátámadhat egy másikra. A köröm végén Izana támadópontja visszaáll az eredetire, viszont a rituál kincs miatt úgysem fogsz tudni megszabadulni tőle. Azt majd meglátjuk benne. Aktiválom a Pot of Desires-t. Tehát húzok 2 lapot.
Mivel több mint 6 lap van a Banishben, így áldozás nélkül megidézhetem meg magam. Aktiválom az effektjét, kidobok a kezemből egy hercet, és így egy vele azonos támadó és védekező pontú szörnyet vehetek a pakliból a kezembe, ami egy másik herc lesz. Amikor herc a temetőbe került, kézbe vehetek egy Cyberdragont. És így minden megvan, ami kellett. Aktiválom a Power Bondot, és összeolvasztom a Cyberdragont a kezemben lévő herccel. Fúziós időzés, jelenj meg! Kimeratek, Rampás Dragon! Mivel megidéződött, elpusztíthatom a Ritual Sanctuary-t és a Ritual Cage-t. Aztán aktiválom Rampás második képességét, és a temetőbe küldöm Zweit és Dreit. Csata! Rampás Dragonnal megtámadom Izánát. Kivonom a temetőmből a Machine Ninja rituált, így Izana nem fog elpusztulni. Van még hova fejlődnöd, döcskös? A köröd végén pedig a Powerbond miatt a sárkányok támadó pontját levonjuk az életeidből. Így én nyertem. Kimeratek, Rampás Dragon újra támad. Ráadásul annyiszor, amennyi szörnyet a temetőbe küldtem az effektjével. Mi? Rampás Dragon, Makami, fejezzétek be! A Poklid akár a legszorultabb helyzetből is képes kimászni. Hogy tudták kikapni Espego ellen? Ne is emlékeztes rá, mert idegesít. Espego paklia, mint kiderült, élő emberek felhasználásával készült. Olyan a stratégiája, hogy átlagos párbajozók pakliai nem képesek felvenni vele a versenyt. Nem is értem, Geri hogy győzte le a kvázár használata nélkül. Elmesélte Geri, hogy hogyan nyert, igaz? A berserker szullam. És szerinted az honnan volt meg neki? Hát gondolom, várjunk csak. Ezt miért kérdezed így? Apánk tette azt a lapot a pakliába, amíg a kórházban volt. Mi? Geri lapot kapott az apánktól. Nem kell irigykedned. Neked is számtalanszor adott volna már, ha nem lennél ilyen. De tisztában volt vele, hogy Espego célpontja Geri, és csak így tudott intézkedni ellene. Mert egymaga gyáva volt elé állni, és másokkal végezteti el a piszkos munkát. Még egy ok, amiért távol tartsam magam tőletek. Mire is számítottunk? Gondolom, a párbajkártyák történetét jól ismered. Hát, valami, mint hogyha rém lenne párbaj történelem óráról. Az ilyen tananyagoknál érdemes lenne figyelned. Főleg, hogy egy örökös vagy. 2000 éve készült az első 3 párbajkártya, amelyek 3 elátkozott szellem lelkét zárták el. Ennek a protokollnak a kivitelezője volt Zuren Vandratu. Vandratu. Az nem az a család, akiknél a bestiák voltak? De igen, Zurennek 3 gyermeke volt. Egy férfi és egy nő, akik ikrek voltak, valamint egy náluk 5 évvel fiatalabb fiú. A családban mindig nagy viták voltak, hogy apjuk halálakor melyik férfi gyermek fogja örökölni az uralkodói rangot. Mivel a fiatalabbik testvér egész életében edzett, hogy alkalmas legyen, míg az idősebbiknek csupán a kora volt az előnye. A választáskor végül az idősebbik lett a kiválasztott uralkodó. És ezen felbőszülve az öccse szabadjára engedte azt a 3 lelket, melyek ezekbe a lapokba voltak bezárva. A lények megtestesülése 2 sárkány és egy harcos volt. A 2 sárkány egymás tökéletes ellentétei voltak, míg a harcos egy semleges lény. Az egyik sárkány rombolt és pusztított, míg a másik sárkány alkotott és épített. A harcos miatt viszont nem volt elég jó a jó szándékos sárkány rekonstrukciója, mert a gonoszabbik őt is pusztításra buzdította.
Ezt a katasztrófát egy bölcsek által kiválasztott bátor hős törte meg. Egy olyan módszerrel, amire a mai napig nem jöttek rá. Mindenki csak egy hatalmas fényt látott, ami végül a 3 bestiát és a kiválasztott hőst eltüntette. Azóta megtudtam, hogy ezek a bestiák teljesen szétszóródtak, és a hős a 3 vandratú testvérről nevezte el őket, akik mind az életüket vesztették a pusztításban. A 3 bestia kártya formáját folyamatosan formálta az idő előrehaladása. Nem hittem volna, hogy egyszer a saját kezemben tarthatom. Fú, hát gondolom ezt a Tori tanárom is hasonlóan adta elő, csak most, hogy tudom, hogy közöm is van hozzá, sokkal érdekesebb volt. Szóval ez a kártya évezredekkel ezelőttről származik, és az emberek valóban megtörtént okok miatt félnek tőle. Tartsuk a kapcsolatot. Előkeresek minden apró információt, ami ehhez köthető. Nagyon hálás vagyok, hogy ennyit segít. Mivel tartozom? Ugyan? Semmivel. Részemről megtiszteltetés, hogy az egyik kedvenc tananyagom egyik sarja személyesen keresett fel. Valamint, ha neked köszönhetően rájövünk arra a módszerre, akkor felülírhatjuk a történelmet, és dúsgazdagok leszünk. Hát jelenleg számomra az információk talán még a pénznél is fontosabbak, de nagyon szépen köszönöm a segítséget. Jura Lederhook. 8-as szektorból származó alter ego. Az ő dual-diszkje felül részleltük azt az aktivátort, amely a hasadásokat is okozta. Ő is a Crepitus tagja lenne? Na majd mindjárt kiderül. Mi az, George? Miért álltunk meg? Látsz valamit? Valaki figyel minket. Uraim! Sajnálattal kell közölnöm, hogy kénytelenek vagyunk önöket ebből a dimenzióból eltávolítani. In your eyes you hide, still I see right through them deep inside. In the way that you stare, like there's no one else who quite comes.